Már-már axiomatikusnak tűnő kijelentést támasztanék alá, amikor azt mondom, hogy az értő olvasás a tanulás maga. Óhatatlanul lemorzsolódnak azok a gyerekek, akik enélkül a kompetencia nélkül kerülnek ki a társadalom áramába. Erre mutat rá a 2012-es PISA is. Ugyanis szlovákiai viszonylatban 28%-a került a rizikós csoportba. Ez az a csoport, akik akár a munkaerőpiac szempontjából, akár a társadalomba való beilleszkedés szempontjából nem lesznek képesek beilleszkedni a társadalomba. Ez egy hatalmas felkiáltójel. Természetesen, hogy ez a problémakör nagyon sok aspektust akar, és nagyon sok oldalról lehet megközelíteni. Úgy gondolom, hogy minden egyes szinten meg kellene tenni azokat a lépéseket, amelyek ennek a kiemelt kulcskompetenciának a fejlesztését célozzák meg, így akár az alacsonyabb szinteken, az iskolákban, de az egyetemi képzés során mindenütt ott, ahol pedagógus képzés folyik, erre nagy figyelmet kell szentelni. Amennyiben az oktatáspolitika szempontjából közelítjük meg a kérdést, az értőolvasás a reform keretén belül kulcskompetenciaként kezelendő, és ez természetesen, hogy az alapvető pedagógiai dokumentumokba is bekerült. Üdvözlendő az az igyekezet, amelyet nyitrai kollégáim is tesznek, ugyanis a műveltségterület, mégpedig a nyelv és kommunikáció műveltségterület keretén belül az irodalomoktatás innovációját készítik elő, és itt egyfajta elmozdulás figyelhető meg a kronológikus irodalomtanítástól a szövegértő irodalomtanítás felé. Na most, ha ezt vesszük figyelembe, akkor ez természetesen, hogy az értő olvasás fejlesztését célozza meg. Javarészt ez a felső tagozat, illetve a középiskolák szintjén valósul meg. Azonban, ha maradunk a szövegek szintjén, és párhuzamba vonjuk a mindennapi élettel, akkor azért elmondható az, hogy javarészt a mindennapokban a gyermekek és természetesen a felnőttek is a köznapi szövegekkel találkoznak elsősorban. A köznapi szövegek feldolgozása és feldolgozásának az algoritmusa nagyban eltér a szépirodalmi szövegeknek a feldolgozásától. Éppen ezért ezt tette indokoltá azt, hogy Nyitrán a közép-európai tanulmányok karán egy külön tárgyként oktassuk az értőolvasást. A szépirodalmi szövegek esetében tudjuk, hogy elsősorban az esztétikum befogadása a kiemelendő, míg a köznapi szövegek esetében prioritást élvez az információk kikeresése, a kulcsszavaknak a kikeresése, az összefüggések kikeresése, a kritikus hozzáállás, és pontosan ezt célozza meg az értőolvasási stratégia, amely részét képezi ennek a tárgynak. Ugyanis ennek a tárgynak a keretén belül a hallgatóink elsajátítják az egyes olvasási stratégiákat, természetesen kezdve a legalapvetőbb módszerektől és technikáktól kezdve az innovatív olvasási stratégiai módszereken keresztül. Abból indulunk ki, hogy rávilágítsunk arra, hogy egy szöveg esetében tudják a gyerekek, hogy mit olvasnak és hogyan olvasnak, és egy szöveget hogyan kell olvasniuk, milyen célból olvasnak. Egy nagyon fontos aspektus ezen kívül a kérdés feltevése. Egy amerikai tanulmány rámutatott arra, vizsgálta a pedagógusoknak a szövegfeldolgozási gyakorlatát. Ez természetesen elsősorban az amerikai kontinensre jellemző, de ugyanezt levetítették európai viszonylatban is. Olyan kérdéseket tesznek föl a szövegfeldolgozás során, és ez függetlenül attól, hogy szépirodalmi szöveg vagy köznapi szöveg, amely a nehézségi szintek szempontjából csak az első szintet fejleszti, tehát ez azt jelenti, hogy a legalapvetőbb információk kikeresésére fókuszál, a kulcsszavaknak a kikeresésére fókuszál. Európai viszonylatban ez az arány valamivel jobb, tehát 70-75%. Tehát a kérdés feltevésére is nagy figyelmet fektetünk. Természetesen, hogy ez a tárgy nem marad meg az elmélet szintjén, hanem a gyakorlatban is kipróbálják az egyes innovatív technikákat és a módszereket. Én nagyon bízom abban, hogy
akár az innen kikerülő végzős hallgatók, ha kikerülnek a praxisba, akkor visszaforgatják majd a gyakorlatba mindazokat a módszereket, mindazokat a technikákat, amelyet itt sajátítottak el Nyitrán a közép-európai tanulmányok karán.